Én nem vagyok orvos, de erre a válasz annyi, hogy minden ember egyedi és különleges. Hiába ugyanaz a tünet, lehet, hogy más az indítéka, vagy a kiindulási pontja, és igazából a végeredmény általában mindig az a bizonyos gyógyulási fázis. Erre csak annyit, hogy emlékszem, amikor meséltél, az nekem nagyon tetszett, hogy beteg kutyus jött-ment valahol, és olyan helyen laktak, ahol tehát ilyen tehát szabadon is létező piócák voltak, ilyen nádas környékén, és a kutyus szépen belefeküdt egy olyan kis tócsába, ami tele volt piócákkal, és akkor a gazdája észrevette, hogy lógnak rajta a pióca dolgok, és hát bizony segített a kutyusnak az akkori állapotán, és ez nekem nagyon tetszik, hogy az állatok ösztönösen is tudják, hogy nekik mi a jó. És ő is oda ment, és ő is fogta, és észrevette, hogy itt van valami, ami az ő fájdalmát, vagy problémáját enyhíti, és ráfeküdt a piócákra. Szóval ezek ilyen érdekes, és üzennek az emberiségnek valamit, hogy azért az állatok érzik, tudják, hogy ezek a kis lények, ezek a kis orvosi piócák nem véletlenül orvosi piócák. Súlycsoport is meghatározza például, hogy ki hogyan gyógyul. Nagyon figyelni kell arra például, hogy kire mennyi piócát helyezünk el. Egy 100 kg alatti emberre max. 10-12 piócát, 100 kg fölötti emberre akár 20 piócát is fel lehet helyezni ahhoz, hogy hatékony legyen a gyógyulás. Amúgy, amikor úgynevezett anamnézist végzünk, leírjuk a páciens adatait, ahogy az előbb mondta a Mónika, figyelünk erre is, és megbeszéljük, hogy kire mennyi piócát rakunk fel. Nagyon fontos, hogy mindenkinél más a bőr szerkezet. Még az egypetély ikreknél is megváltozik a bőrszerkezet, mire 18-20 éves, és nagyon fontos ezt is figyelembe venni. Ha valaki megtanulja nálam a piócázás ismereteit, attól még nem lesz piócás ember, vagy piócás asszony, attól lesz az, amikor néhány kudarc után, mondjuk eltelik egy év múlva már lehet, hogy már tudja magát piócásnak nevezni, mert az alatt már folyamatosan kezzel, előfordul kudarcok sorozata, hogy már mondtam az előbb, hogy sarokról visszajön a páciens, mert éppen vérzik, akkor este 11-kor felhívja, hogy jaj, bedagadtam, mit csináljak. Hát lehet, hogy pont azért dagad be, mert épp lezuhanyzott annak ellenére, hogy mondtuk, hogy ne. Több oka lehet ennek, és akkor hát meg kell nyugtatni a pácienst, hogy ha valami van, ez a lényege gyakorlatilag a kezelésnek. Szóval